Un être humain, monument de l'art unique en son genre, la seule et l'unique, Ella Viatre. Incontestablement classée comme l'une des artistes les plus influentes du XXIe siècle, Ella Viatre a entrepris énormément de changements dans le monde. È senza dubbio classificata come una degli artisti più influenti del XXI secolo. Ha iniziato a fare modifiche nella società mondiale. Non si deve ammirare la sua arte, basta guardarla. Qui ne cesse de rappeler que l'on mène une vie bien meilleure si l'on a une de ses œuvres. Ce qui en impressionne plus d'un. Son art et ses activités artistiques sont souvent définis comme pervers, choquants, insensibles, mais aussi exceptionnels, merveilleux, impressionnants, à couper de souffle. La plupart de ces activités artistiques ne peuvent être réalisées car les gens en auraient peur. Chaque exposition de cet artiste est sauvage, électrique, reliant motifs traditionnels et éléments classiques et païens. Ella Viatre est originale, choquante, immorale, libérée, décadente et novatrice. Elle fait des dessins spontanés, éclaboussés, dentés. Ses vêtements, tout comme elle, sont uniques. Ses photos et vêtements ne sont jamais cheap. Couleurs fortes, provocantes, sa peinture est inesthétique, mais tous les éléments sont bien pensés et totalement équilibrés. Elle croit fermement que la peinture peut changer la mentalité des gens. Les actions artistiques, objets ou peintures d'Ella, sont universelles et nous montrent souvent le monde à partir de différentes perspectives. Ella Viatre applique des méthodes et des techniques multiples. Elle peint, dessine, prend également des photos, en particulier des autoportraits, car elle pense qu'ils sont à jamais inimitables. Sa position dans le monde de l'art est très forte, comme c'était le cas des plus grands artistes précédents. Femme fatale, ange, muse ou femme moderne, Ella Viatre a de nombreux visages. Elle est toujours au top et elle représente un modèle de beauté e d'intelligenza. Ella Viatre applica metodi e tecniche diverse, dipinge e disegna, scatta anche fotografie, in particolare autoritratti, perché pensa che sono sempre irripetibili. La sua posizione nel mondo dell'arte è molto forte, così come è stato nel caso dei più grandi artisti qualche anno prima. Femme fatale, un angelo, una musa, una femminista moderna. Ella Viatre ha molte facce. Lei è sempre in primo piano e presenta modelli di bellezza e di intelletto. Si comporta come una celebrità da titoli di giornale, disprezza tutto e tutti intorno a lei, non le importa. Segue un'intenzione ed è sempre di fretta. Gli occhiali da sole sono il suo make-up, anche di notte. Gli occhiali da sole coprono metà del viso. Ella Viatre ama essere al centro dell'attenzione. Ha avuto un temperamento difficile. Ella aime être le centre du monde. Elle a un fort caractère. Ella vit actuellement en Italie, car l'Italie est le paradis des exils. Un refuge pour ceux qui cherchent un patrimoine antique et humain. Human moment of art to be one of the kind. One and only Ella Viatre is unquestionable remark as one of the most influential artists of 21st centuries. She has initiated changes among world society. You do not have to admire her as an artist. It's enough to look at her. Ladies and gentlemen, Mrs. Ella Viatre. 여러분, 미스 엘라 월터. 독재자. 여기는 엘라 월터의 레이블입니다. 그것은 항상 다른 사람들을 감동시키는 엘라 월터의 작품이 있다면 더 나은 삶을 살고 있다고 강조합니다. 그의 예술과 예술 활동은 주로 삐뚤어지고 충격적이고 구별되지 않는 또한 특별한 아름다운 인상을 특성화시키고 있습니다. 그녀의 예술 활동의 대부분은 달성될 수 없을지도 모릅니다. A director, this is a labor for Ella Viatre, an artist. Always underlines that you lead a much better life you have a piece of Ella Viatre. Art which is impressed other people. Her art and artistic activities are often characterized as a perverse, shocking, and
intensive but also outstanding, explosional, wonderful and impressive. Most of the artistic activities cannot be realized. People are scared. Every exhibition of an artist is wild, electric, and it links traditional motifs, which classified pagan elements, Ella Wiatr is original, shocking, immortal, liberal, decadent, and new. She makes her own drawings spontaneously. They are spared and judged. Her clothes are unique, just like her. Pictures and clothes are never cheap. Brave colors, a provocative way of being, and apparently unslight paints. As a matter of fact, our elements are well folded and well blended. Totally. She established a belief that painting can change people as they think. Artists' artifacts or paintings by Ella Wiatr often use the work from very different perspectives. They are universal. Ella Wiatr appeals different methods and techniques. She paints and draws. She also takes pictures, particularly called self-portraits, because she thinks they are always unrepeatable. Her position in the world of art is strong, like her own, in the case of being artist a few years earlier. Femme fatale, an angel, a muse, and modern feminist, Ella Wiatr has many faces. She's always on the top she presents models of beauty and intellect. She acts like celebrities from newspapers. She's all around the world. She doesn't care. She follows instinct, and she always hurry. She wears sunglasses and makeup, even overnight. Sunglasses cover half of her face. Ella Wiatr loves to be in the center of attention. She has got a difficult character. She's really emotional. Ella Wiatr currently lives in Italy because Italy is a paradise, a special place for exiles, a shelter for those who search an antique heritage of humanity. 그녀는 자신의 협약을 설계하여 그들을 통해 톱니같이 함께합니다. 그녀의 옷은 그녀처럼 독특합니다. 강렬한 색상, 도발적인 모습. 추한 그림은 어떻게 보면 그녀의 균형 잡힌 요소일 수도 있습니다. 그리고 그림 또한 사람들이 생각하는 방식을 바꿀 수 있다는 신념으로 설계하고 있습니다. 예술적인 활동, 유물, 그리고 엘라 월터의 그림은 종종 매우 다른 관점에서 우리에게 세계를 보여주고 있습니다. 엘라 월터는 여러 방법과 기술을 적용하고 있습니다. 그녀는 페인팅합니다. 그리고 몇 년 전의 예술가의 경우 그대로 예술 세계의 입장은 매우 강하기에 자화상 사진을 찍었습니다. 여자의 숙명, 천사, 뮤즈, 또한 현대 여성의 엘라 월터의 모습은 많은 얼굴을 가지고 있습니다. 그녀 위에 항상 아름다움과 함께 지성의 모델을 제시하고 있습니다. 그것은 유명 인사의 헤드라인처럼 행동하고 그녀 주위의 모든 이들과 함께 모든 것들을 경멸, 그녀는 그것들을 상관하지 않습니다. 직관을 따르고자 하고 언제나 서둘러 준비합니다. 선글라스와 메이크업, 그녀의 필수품이죠. 심지어는 밤에도 반은 선글라스로 얼굴을 덮고 있습니다. 엘라 월터의 중심이 되는 것은 그녀의 모든 사랑입니다. 이탈리아는 망명, 고대, 유물과 인간성을 찾는 사람들을 위한 천국이기 때문에 엘라 월터는 현재 이탈리아에 살고 있습니다. 감사합니다. Ella Wiatr megkérdőjelezhetetlenül a 21. század legbefolyásosabb művészei közé tartozik. Változásokat kezdeményezett a világ társadalmi köreiben. Nem kell csodálnod a művészetét, elég ránézni. Hölgyeim és uraim, Ella Wiatr kisasszony, a diktátor. Ezzel címkézhetjük fel Ella Wiatrot, mint művészt, aki mindig kiemeli. Sokkal jobb az életed, ha a birtokodban van egy Ella Wiatr mű, ami hatással van másokra is. Művészetét és művészeti tevékenységét gyakran illeti a pervers, sokkoló, érzéketlen, de ugyanúgy a kiemelkedő, kivételes, csodálatos és hatásos jelzőkkel. Különös ötleteinek hála
folyamatosan támadják és kritizálják. Legtöbb művészi tevékenysége megvalósíthatatlan, mert megijesztik az embert. Akcióit modern nézőpontból kell szemügyre vennünk. Ella Viator egy jelentős és rendkívüli egyéniséggé vált. Művészete bátran keveri egész eddigi pályafutásának elemeit. A művész minden kiállítása az újszerű és a hagyományos motívumokat hozza összefüggésbe a klasszikus és a pogány fogalmakkal, hozzáállás és sértő a művészet világára nézve. Ella Viator eredeti, sokkoló, erkölcstelen, felszabadult, zűlött és újszerű. A fiatal művész erős akarattal rendelkezik, amely hozzásegíti célja eléréséhez. Fröcskölt, foltos és szaggatott rajzon is spontán módon alkotja meg. Öltözéke, ahogyan ő maga is, különleges. A képek és a ruhadarabok sohasem olcsók, bátor színei provokatívak, látszólag idétlen festményei tulajdonképpen alaposan kigondolt és tökéletes egyensúlyt alkotó részletek egészét képezik. Nem változtat sem magán, sem ötletein, sem karakterén. Ella Viator sok művész inspirációja, de mindig egyedi és jellegzetes. Megalapított egy elméletet, mely szerint a festés megváltoztatja az ember gondolkodásmódját. Művészi értelemben arra céloz, hogy a művészet és néhány ruhadarab képes egy jobb életet eredményezni. Ella Viator művészi tevékenységei, műtárgyai vagy festményei gyakran nagyon különböző nézőpontokból mutatják a világot, univerzálisak. Egy művész valós dolgokról való észrevételeit osztja meg, és próbál másokat belerángatni a játékba. Az Ella Viator által kitalált események nyitottak. Ella Viator különböző módszereket és technikákat alkalmaz, fest és rajzol, valamint fényképeket is készít, leginkább önarcképeket, mert ezek véleménye szerint megismételhetetlenek. Csordultig tele van ötletekkel, ahogy ő fogalmaz, egy művész bármit megtehet, amit szeretne a művészet nevében. Végzett asszonya, angyal, múzsa vagy modern feminista. Ella Viatornak sok különböző arca van, a művészeti világban elfoglalt pozíciója nagyon erős, csak úgy, mint néhány évvel korábban a legnagyobb művészeké volt. Mindig a csúcson van, ahonnan a szépség és az értelem mintaképeit tárja elénk. A tökéletességet egy spirituális térben kívánja bemutatni. Államszerűség, szeszélyesség, extravagancia és túl sok képzelőerő keveredik a gyengétséggel és érzékenységekkel, hogy hozzásegítse önmaga kiteljesedését, de nem magánéleti értelemben persze. Viselkedése olyan, mint a sztároké, a magazinok címlapjáról megvetve mindent és mindenkit maga körül. Nem foglalkozik ezzel, nem érdeklik az emberek, az érzéseit követi, mindig sietve. Sminkje a napszemüvege, még éjszaka is. Napszemüvegei eltakarják fél arcát. Ella Viator imád a középpontban lenni. Nehéz természete van. Ella Viator jelenleg Olaszországban él, a száműzettek paradicsomában, mely menedéket biztosít mindazoknak, akik az emberiség régi örökségét kutatják. Een mens, een monument van de kunst, om uniek te zijn. De enige echte. Ella Viator is zonder twijfel een van de meest invloedrijke kunstenaars van de 21e eeuw. En is reeds begonnen met het aanbrengen van veranderingen in de hedendaagse samenleving. Je hoeft haar kunst niet aan te bewonderen. Het is al voldoende om haar te aanschouwen. Dames en heren, mejuffrouw Ella Viator. Een dictator, dat is een etiket voor Ella Viator. Een artiest die alsmaar onderstreept dat je een beter leven leidt als je een stukje van Ella Viator kunst hebt dat anderen imponeert. Haar kunst en artistieke activiteiten zijn vaak gekarakteriseerd als pervers, schokkend, ongevoelig en zowel als uitmuntend, exceptioneel prachtig en indrukwekkend. Ella Viator attualmente vive in Italia perché l'Italia è un paradiso per gli esiliati, un rifugio per chi cerca un patrimonio antico o umanità.